A gyógytornász, védőnő, ápoló és szociális munkás csodálatos hivatás, hiszen a segítő szakmák képviselői azért dolgoznak, hogy segítsenek a betegségek megelőzésében, hogy embertársaiknak könnyebben elviselhető legyen egy betegség, hogy ott legyenek, ha egy-egy helyzetben nehéz a döntés. Ők nyújtanak segítőkezet elesettnek, védtelennek, ápolásra, gondozásra szorulónak. E hivatást tanulni ebben a szép környezetben a Szegedi Tudományegyetem egészségtudományi és szociális képzési karán lehet. Mindenképpen olyan hallgatókat várunk, akik szívügyüknek tekintik az emberek egészségének a megtartását, akár egy testi vagy mentális egészségre gondolunk, vagy a szociális helyzetükre érzékeny személyek. Azt is tudni kell, hogy azért itt keményen tanulni kell, tehát nem egy könnyen megszerezhető diploma, egyik sem a karon, de ez a háttértudás, ez feltétlenül szükséges ahhoz, hogy minőségileg jól munkát végezzenek. A karon a bolonyai képzésnek megfelelően jelenleg 3 alapszakon folyik az oktatás, így a képzés a segítő szakmák mindegyikét lefedi. Az ápolás és betegellátás alapszakon a legfőbb cél olyan ápoló és betegellátó szakemberek képzése, akik képesek lesznek az egészségügyi és szociális ellátás valamennyi szintjén a megelőző, nem orvosi hatáskörbe tartozó gyógyító, gondozó és rehabilitációs munkában önálló felelősséggel részt venni. Az ide jelentkezők 2 szakirány, az ápoló és a gyógytornász közül választhatnak. 3-ra emeljük. 1, 2, 3. Mérek egy vérnyomást. Megfertőtlenítem a karját, ne ijedjen meg, csak hideg lesz. Jó, most egy enyhe szúrást fog érezni, kérem, nem mozogjon. Vérnyomása mennyi? 100/67-61-es pózus. A szegedi ápolóképzésnek értéke, presztízse van a szakmában. A 4 év után számos elhelyezkedési lehetőség kínálkozik a különböző kórházakban, klinikákon, fekvőbetegellátásban, az alapellátás különböző intézményeinél, de az ápoláskutatás és oktatás is várja a friss tehetségeket. Szeged, én úgy gondolom, az oktatás terén azért egy kiemelkedő helyen szerepel az országban, és nagyon jó maga a képzés is szerintem. Nagyon sok klinika van, oktatókórház, ahol lehet tanulni. Újból hátra, oldalra. Szegeden 2 évtizede képeznek gyógytornászokat. Jól képzett szakemberré válni megfelelő elméleti tudással és gyakorlati ismeretekkel lehet. Mindkettő megszerezhető a szegedi képzés során. A képzést azoknak ajánljuk, akik szeretik a mozgást, kreatívak és szeretnek emberekkel foglalkozni. Én nagyon szeretek itt lenni, és mindenkinek azt mondom, hogy mikor ide jövök az iskolába, akkor úgy felélénkülök, úgy megnyílok, és nagyon jól érzem magam mind az évfolyamban, a csoportomban, mind a tanárok között, illetve tehát az egész iskolának a légköre annyira jó, hogy ide ezért megéri eljönni. Fejedre fogom rakni ezt a fülhallgatót, hangokat fogsz benne hallani. Jó? Figyelj nagyon. Jó. A másik alapszak az egészségügyi gondozás és prevenció, amelyen az ide jelentkezők a védőnő szakirányt választhatják. Aki szereti a gyerekeket, magas szintű tudást akar szerezni, és szeretne részt venni a várandós és kisgyermekes családok életének segítésében, azoknak ajánljuk a kar ezen képzését. Rendkívül diákközpontú ez a város, illetve magas szintű itt a védőnőképzés. A tapasztalataim alapján egyáltalán nem csalódtam ezekben a véleményekben. Abszolút diákközpontúnak vélem én is a Szegedvárost, illetve az egyetemnek ezen karát is. Isten éltesse sokáig. Odaadom a kis kártyát. Két puszit is behajtom. A szociális munka alapszakon a képzés célja olyan szociális munkások képzése, akik felkészültek az emberi viselkedésről és a társadalmi rendszerekről szóló elméletek felhasználásával a demokratikus viszonyok erősítését szolgáló szakmai munka végzésére. Képesek az ember és a társadalmi környezete közötti harmónia kialakítására és megőrzésére, a feszültségeket hordozó viszonyok, szociális problémák megelőzésére, szakszerű kezelésére. Mindenből kap az ember egy picit. Minden területet lát, van lehetősége választani. Én annak idején a gyermekvédelmet választottam, mint orientációt,
de rájöttem a gyakorlatom során, hogy az nekem nem való, tehát nem tudok bántalmazó gyerekekkel foglalkozni, mert nagyon megérint. És utána, amikor idejöttem, akkor jöttem rá, hogy nekem az idősek az, ami nekem pálya és cél és életcél. Minden alapszak képzési rendszere úgy épül fel, hogy a hallgatók a tanulmányi idő utolsó fél évét valamilyen külső gyakorlóhelyen töltik. Így próbálva ki magukat választott hivatásukban, így ültetve át a tanultakat a mindennapok gyakorlatába. Az ETSK-ra jelentkező fiataloknak kollégiumi férőhelyet is biztosítanak ebben az épületben. Ezt a helyet azért is szeretik a diákok, mert fönt laknak, lent tanulnak. A kar az egyetem karai közül egyedüliként rendelkezik saját könyvtárral is. A jól felszerelt, a felkészüléshez nélkülözhetetlen könyvekkel, segédanyagokkal ellátott bibliotéka rendkívül népszerű a hallgatók körében. Aki Szegedre az egészségtudományi és szociális képzési kar valamelyik alapszakára jelentkezik, az kellemes környezetben, jó közösségben szerezhet egy piacképes diplomát. Örömmel és büszkén mondhatom, hogy a Szegeden végzett hallgatókat nagy örömmel és szívesen alkalmazzák ezeken a területeken.